Be vagyok rúgva. Fater, csinálj így. Fater. Csinálj így. És leveszlek. Nem, buzi akkor... Micsoda? De most le lettünk fényképezve. És ez meg lesz mutatva egy személyeknek. Végül fölteszik ezt is. Hát mi van a seggeden, Buli? Mi van ez egy? Dódó! Akkor Riu, akkor. Kék forrásot a segged, he? Te hibás. Dódó, széteszek kurva. Kék forrás. Dagad. Ja. Öltözzék, kék forrás. Tarts oda, tarts. Úgy de senki! Engedj! Mi van maradva? Mi van? Szexuális izgatás. Ne dübörögjetek, fiúk. Vedd le, mert itt akarod, akkor. Vedd le, vedd le. Nem is barátom, vedd le. Ugye, incseljük. Figyelj, mindjárt székelőtök. Vedd le. Ne dübörögjetek, faszok. Aha. Szopasd meg, Feri, szopasd meg. Nem bántom. Nem tudja. Nem. Nem vedd le. Na most mi szerelmeskedtek, vagy mi a fasz? Nincsenis. Nincsen. Csak itt védelmi is kéne. Na, térdelni, birkózunk. Már térdelni, mi a birkóban mi Nem, van? az incselés mondom, ez az incselés. Ja. Lincselés. Hú, azért nem meredem van. Egy is két ajtót egy. Talán megy. De akkor sem. Jó, akkor holnap bemegyek. Hát ha valahogy akkor előtt holnap nem is tudok bemenni.